Azt mondom, díleljünk egyet. Indíts egy izét. Szabgolnak, vagy mi? Jaj. Áron, szeretsz engem szenvedni látni, ugye? Srácok, köszönjétek meg a szabokat, aki kapott. Fú, itt van ez. Ha bármelyik fogam kiesik. Meg kirohad a szám, nem tudom mire képes ez. És kesztyűvel kell lenni. Ez nem csak a hangulat kedvé van. Nem. Nem, egyébként, tehát hogy ja, 8-szor kezet kell mosnom, meg nem nyomhatok a szemembe, meg stb. Ez a gyémántrabláshoz majd használva lesz egyébként csak. Azért ilyen jól rágd meg. Miért nem 2 kesztyűt adtak? Nem, ez csak egy chips. Értem, de... És egy kezedbe tudod csinálni. Linda homlokára ragasztjuk, hogy nagyon spicy legyen. Én így is very hot vagyok. Aztán volt már! Linda nagyon smink van, ez simán. Ez fekete. Ja. Megszagizhatom? Nyugodtan. Mert elvileg visszavettek az erősségéből, mert valami kisgyerek majdnem belehalt, vagy mi a fasz. Veled vagyunk. Velem vagy, Én azért ha velem lennél elfeleztem. De, azért annyira nem. Jó van, kész vagyok. Majd ezután leszel kész. 3, 2, 1, menjünk csak. Ide érzem a csípést. 5 perc, indítom a timert. Ezt visszafogom majd. Azért minden respect Marknak. Azt megkönnyeztem én is. Nem szeretem, hogy tesó szenved itt mellettem, geci. Meg kellett volna. De íze egyébként van, vagy csak annyira csíp? Az mennyire? Tesó levert a víz. Téged? Csak lélegezz. Majd hívd a papot. Már úton van a pap. Cigánypapot hívtunk. Hol van? Tesó, megkapod a mountain bike-ot. Tesó, úgy fáj. De fáj. Nem, kurva jól esik, mint a masszíroznák a... És nem tudom elképzelni, hogy milyen érzés lehet, ha valami ilyen csíp. De majd rendelhetőleg, és... Így. Még 2 perc, tesó. A nyelvem alját a tetején. Nem izzad a kezem amúgy, ha... Azt a kurva élet. Azt a rohadt élet. Úton van már a pap. Na most már nem csináljuk. A fasz. Most megint erős. Utórengések. Feküdsz egy kicsit. És kölyaknak kiállt feküdni, chat. Hát beszarok. Na megjött a pap, chat. Itt a pap. Dalma, gyere gyorsan. Ki kell űzni az ördögöt. Itt a... Hogy te? Cső. Te gyere ide. Gyere csak ide. Ezt most neki állt vajat tenni. Ezt neki állt. Chat, nincs itthon tej. Ezt neki állt vajat tenni. Ez az a cső, elpicseredtél. Megható. Figyelj, nyald föl a port abban a szarból. Megnyalom én. Na, gyere. Hajrá, Én hajrá. Az egy Lássuk, fragmentje lássuk. annak, amit én adtam. Az még lehet... Megérkezett a rezes banda. Már megcsinálta a Hot Chip Challenge-et. Amúgy nem rossz. Még. Nem, amúgy... Gyere már itt Amúgy már. édes. Amennyi por benne maradt. Amúgy édes. Nem édes csípos. Mi van? Mi van, tesó? Még csak cigány gyerek vagyunk hát most? Hú, amúgy kezdjünk. Gyere csak ide, Dal! Az első 10 másodpercben én is jól voltam. Képzeld, Dalma, Jaj, a nyálam! azt számol Dalma, hogy ebből a porból annyi volt, hogy nem látszott alatta a tortilla. Ülj le. Nem reménylik el ide, hagyjál valamit. Aki cigány, ez bírja. Hát Dalma az ilyen fake cigány. Láttad, hogy milyen fejet vág. Fú, de most jött le a gyomorszájam. Cseh, most jön a visszaadó rész. Dalma az hal meg. Ú, de fáj. Cseh, Dalma az meghalt. Mindjárt én is megfogok.
Ketten már. Akkor családi stream? Na jó, akkor jöhet egy család. Na, megnyalott te is? Nem, adjál. Nem, úgy Dalma összenyál ezt az egészet a picsába. Amúgy. Mert ráittál? Hát ha ráiszol, akkor nyilván jobban csíp, ne legyél meg hülye. Pont tej vagy valami? Nincs. Nem, Mérzik el. Remeg, bassz! Jézusom. Cset, Márk az most kiadja magából gyorsan, még mielőtt leérne. Ez a chips, ez rosszul van marketingezve. Nem az szar, hogy megeszed, de leért a gyomromba, és olyan görcs volt a gyomromba, hogy lépni nem tudtam.